Üdvözlök mindenkit! Soron következő horgászatom helyszínéről, a csodálatos Szálkai víztározó partjáról. Nagyon markáns hidegfrontot sikerült kifogni erre a pecára, mint hogyha az időjárás is pont úgy tervezett volna, mint mi. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez a lehűlés mit tartogat számunkra. Azért beszélek többes számba, mert nem egyedül érkeztem. Erik, illetve Andris barátom már itt van. Felállították a tábort, lássuk a pályát. Sziasztok, srácok! Ciao, szia Peti! Hall! Szia! Ciao. Hú, nagyon ígéretes ez a pálya. Nagyon komoly. Mit gondoltok? Jó lesz? Ígéretes nagyon. Frontbetörés. Fú, nagyon lehűlt a levegő. Igen, igen. Jó pecánka. Hát akkor kezdődjék a szákaland. Megosztanék néhány hasznos információt, ami nektek is jól jöhet a Szálkai víztározóval kapcsolatban, mely a régió legnagyobb horgászvize, közel 60 hektáros. Hogyha rápillantunk a vízre, ami szembetűnő azonnal, hogy egy úgynevezett átvágás szeli ketté, van egy picit kisebb, illetve egy nagyobb területe a víznek. A túlsó részén, a gáthoz közel már korábban horgáztam, azon a részen behúzós módszerrel is lehet horgászni, most viszont a strandhoz közeli részen horgászunk, ezen a területen kizárólag dobós módszerrel eredhettek a halak nyomába. Nagyon híres a tó nagy harcsáiról, amúrjairól, illetve pontjairól. Mi nyilván az utóbbiak miatt érkeztünk, őket igyekszünk most is becserkészni.
Egyébként a strandtól nem messze horgászunk, a strandtól a gát fele mélyül értelemszerűen a víz, ami most nagyon szembetűnő, hogy jóval alacsonyabb a vízállás a megszokottól, úgyhogy ehhez kell majd alkalmazkodni a horgászat során. Mint minden peca, ez is helykereséssel kezdődött. Ezen a területen is, itt a középső részen, durván 120 méteren, már ilyen bő 3 méteres vizet találtunk, tapogatórút segítségével kerestük meg az ígéretes helyeket. Iszapot kerestünk, durván ilyen 15-20 centi vastagságú iszap, ami itt található. Tök jó kagylóval, kagylótörmelékkel, csigával, illetve szúnyoglárvával is vastagon tarkított. Úgyhogy nagyon ígéretes, de majd a halak eldöntik, hogy mennyire jó ez a hely. Nem először horgászom a Szálkai víztározón, korábban viszont a tó egy egészen másik részén horgáztam, ahol engedélyezett a behúzós módszer. Ezen a helyen viszont, ahol most állok, a tó első felében kizárólag dobós módszerrel lehet horgászni, így ehhez kellett összeállítanom egy olyan felszerelést, amivel stabilan tudom dobni ezt a 120-130 méter közti távolságot. Nyilván ehhez az egész távdobó szisztémához igazodva elsősorban szükséges egy olyan szuperbot, ami kellően gerinces, de ugyanakkor rugalmas is, élvezetes vele a fárasztás, nem csupán a távdobás. Úgy gondolom, hogy a felvételek jól visszaadják majd, hogy mit is tud ez a pontyozóbot, de lássuk is, hogy pontosan miből áll össze ez a szett. Nemrégiben debütált kínálatunkban a Kaiwo Black Edition Long Range széria, mely abszolút zászlós hajója pontyos repertoárunknak. Ez a bot minden részletében a legmagasabb minőségű Toray karbonból készült, egy nagyon magas minőségű gyűrűsorral ellátva, ami tökéletesen igazodik a távdobó elvárásoknak, illetve ami így elsőre szembetűnő a horgász szemének, hogy egy gyönyörű, mattfekete kivitelt kapott ez a horgászbot, tényleg nagyon bomba külsőleg is, illetve hát nagyon élvezetes vele a fárasztás is, ízig-vérig távdobásra született. Ez a botcsalád 3 különböző tagot számlál, az első a 3,6 méteres 3,5 librás kivitel, majd ezt követi a 3,9 méteres 3,75 librás kivitel, illetve a nagy tesó a 4,25-ös bot, ami 4 librás kivitel, kezemben a 3,9 méteres bot, nekem ez tökéletes ehhez a távolságra történő horgászathoz, illetve nagyon jól kézre áll. Ez a bot típushoz tökéletesen passzol a Black Edition BC 10.000 névre hallgató orsónk, mely nem csak behúzáshoz, hanem távdobáshoz is kiválóan alkalmas. Dobján 0,27-es méretben Max Motion Real Black főzsinór, illetve egy bot hosszúságban kötöttem be csapó zsinórnak 0,25-ös fonottat. A felszerelésünk végéhez, vagyis a végszerelékhez érkezve,
mutatnám is, hogy miből tevődik össze. Most egy legegyszerűbb, sokszor a legjobb. Ezen az elven én most egy 113 g-os Fox Inline olmot használok a távdobáshoz. Tovább haladva egy forgókapocs, egy egyszerű gyorskapocs, egy gumiütköző, amivel fixálom az egész horogelőkét, egy 12 cm hosszúságú korda Dark Matter horogelőke. Nekem ezek a merev bevonatos előkék nagyon beváltak távdobáshoz. Ez most 25 librás kivitel, egy 4-es Crank-X horog, és egy egyszerű blowback rig kis befordítóval, és egy 24-es Krill Force Boilie Indian Spice. Óvatos kapással jelentkezett a következő hal. Hát kíváncsi leszek, de vélhetően egy amur. Azok szoktak így kapni. Pontos dobásoknak azért rendre megvan a jutalma. Egy-egy gyorsabb kapás formájában. De hát nincs egyszerű dolgunk, mert az amurokkal is meg kell küzdeni. Elég éhesek a sáskák. Szerintem az lesz, már fönn van a víztetőn. Gyere, koma! 30-as golyó a szájába. Nagy boilinek is okozott gondot. Elég szépen akadt. Még az amúrnak is a 4-es Crank-X horog. Egy kis befordítóval. Íme. Pontyhorgász lévén nem kifejezetten értük érkeztem. De hát itt Szálkán kiváló az amúrállomány, és egy remek sporthal. Ilyen amúrokkal pedig mindig jó megküzdeni, hiszen jó erőben vannak. Szépen megdolgoztatják a felszerelést és a horgászt is. Köszönjük szépen! Nem egy nagyon nagy amúr, de nagyon zömök. Meglepően jó súlya van. Tartalékolnak már így ősszel térre. A Krill Force Boilie behabzolt tőle. Viszlát, koma! Úgy nézem, megérkezett a túrának eddig a legjobb hala. Nagyon jó, lassú, komótos, húzós kapással emeltem be. Egyetlen fejráltása volt még, és tartja a távolságot. Nagyon bízok benne, hogy ez lesz az a hal, amiért jöttünk.
nagyon jó hal. Ez nagyon jó hal. Inkább erős volt, mint nagy. Ez az. Meg is vagyunk. Íme kezemben az előző választás eredménye. Nem a legnagyobb, de ő volt az eddigi legerősebb. Nagyon boldog vagyok. Megyünk tovább. Az elmúlt időben nagyon sok víz elment innen Szálkáról, úgyhogy az ilyen nagyobb testi halakat érdemes kicsit bentebb besétálni egy 5-6 méterre, ahol már megfelelő a mélység, és ott úgy kell engedni vissza oda, hova tartozik. Viszlát, koma! Közeleg az este, a legígéretesebb időszak itt Szálkán, ilyenkor a legaktívabbak a nagytestű pontyok. Így kapva az alkalmon etetésre készülök, és bemutatom, hogy mi az, amit használok. Egy 3,9 méteres Spomb Spotbot, a jól bevált Shimano Ultegra Spot orsóval, dobján 0,18 mm-es Spomb Spot zsinór, a csapó zsinór egy durván bothossznyi 0,25-ös fonott. Ez nagyon fontos, hiszen a Midi X Spombot, amit a 20-as, illetve 24-es Krillforce Indian Spice boilival töltök meg, így stabilabban és magabiztosabban tudom eldobni, úgyhogy ideje beönteni a boilit a vödörbe és etessünk. A Krillforce családon belül ez az Indian Spice, vagyis indiai fűszerkeverékes boili, a legintenzívebb, legfűszeresebb csali. Nagyon hamar elfogadják a nagytestű pontyok az ilyen nagy kiterjedésű vizeken is, mint a szálkai víztározó, főleg ebben az őszi időszakban, amikor folyamatosan hűl lefelé az időjárás, illetve a vízhőfok is, tartalékolnak a nagy pontyok télire, de eleget beszéltem, vödörbe vele, és etessünk. Először a 20-as boili jön a vödörbe, Krillforce Indian Spice. Nagyon jó ez a fűszeres boili. Jön a nagyobb testvére, szintén Indian Spice, 24-es méret, a darabosabb pontyoknak. Még egy nagyon fontos apróság, ami nem maradhat el az ilyen spombos etetések során, dobókesztyű nélkül ne használjátok a spotbotot, és ne etessetek nélküle, hiszen nagyon csúnya sebeket okozhat, könnyedén elvághatja az ujjatokat.
Újabb komótos húzós kapás érkezett. De megy ez a hal lefele. Hát, ez most elég pontyosan indult meg. Kíváncsi vagyok, hogy mi küzd a horog végén. Egy szem 24-es Krill Indian Spice Hardhook Wafter volt fönt az előkén. Csak úgy pörög a BC 10.000. Az igen. Na most egy kicsit lassít. Eddig olyan komótosan úszott. Most vette észre, hogy talán horgon van. Hát erősek ezek a szálkai nyurgák. Lehet, hogy most is az van a horgon. Halak zöme azért pikkelyes. Vagy ilyen hosszú testű tőpony. Vagy igazi klasszikus nyurga. Nem fiatal halak. Minden hájjal megkent rutinos vényrókák. Valószínű most is azt egy olyat sikerült becsapni, horog végre keríteni. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, már nagyon fickós. Keménykedik itt. Nagyon erőltetni se akarom. Azért van itt egy markánsabb törés, ami azért kagylókkal eléggé vastagon tarkított. És mivel dobós peca van, így azért nem olyan vastag zsinórral horgászom. Úgyhogy kielvezzük a fárasztás pillanatát, aztán meglátjuk, hogy kivel is küzdünk. Na. Az igen. Peti, nekem is halam van. Na, óvatosan, jó lenne egy dupla fotó. És úgy érzem, nem is rossz hal. Eltekerte? Igen. Hát, ha az is pony. Már nem nagyon merek mondani ilyeneket, de úgy érzem, hogy ez most egy jó pont lesz. Jó van, ha most már igazam is lenne egyszer. Közben közeledik már ellenfelem. Belefáradt, úgy tűnik, abba a kemény kirohanásba. Bár most megint kér egy kis zsinór. Biztos, hogy pont lesz. Előbb a felszínen fordult. Láttam a narancsárga vöröses farokúszóját. Szép nyurga. Elkiabáltam. Megint visszakéri. Jó erőben van ez a hal. Elég szépen errefelé tart Peti. Megy összeakadjunk, kicsit keménykedjél. Jó erőben Azért vannak sok mindent ezek a halak. gondoltunk, de dupla fárasztás szálkán. Ja. 60 hektáron, napközben. Ez is lehetséges. És két jó hal. Az a frontos idő megmozgatta őket. Meg a jó stratégia. És a Jó nyerő hely. csali. Tied már itt van. Igen, és láttam is. Pont? Ez a tipmix most bejött. Ez egy ponty. És milyen erős. Én még jóval bentebb van. Tied? Enyém egy gombóc. Úgyhogy két teljesen más test. Egy dolog közös. Mind a kettő bitongerős. Jaja. Nem egy utolsó dolog fárasztani ebben a környezetben. Köszi Andris, hogy jöttél szálkolni. Most minden kéz jól jön. Hogy följön, akkor alá is teheted. Aztán szerintem az Eriknek is el kell majd a segítség. Igen, igen. Bár még mindig lent Szép van. nyurga. Ez Írja szép a sötét köröket. szín. Bitongerős. Akkor átpattant rajta a zsinór. Bognár tüské. Gyere, koma. Elfáradt. Köszi. Ez jó hal, nagyon. Bravo, Megfogom, srácok. segíts az Eriknek.
Mehet alá. Úgy is van. Ő is a szágba. Köszi, Andris. Csapasztottam a 30 mm-es Feel Indian Spice-t. Neked mire jött, Peti? Nálam ugyanez volt a nyerő, csak 24-es méretben. Nem mindennapos, úgy gondolom, ebben a csodálatos környezetben itt Szálkán sem az, hogy napközben 2 ilyen bitang pont érkezzen, szinte egyszerre. Nagyon élvezetes fárasztás volt. Eriknek egy gyönyörű tőpont érkezett, nekem pedig egy hosszú testű, csodálatos aranysárga nyurga. Cimbora. Jó pecánk van. Nézem, igen. Ilyen, amikor működnek a helyek, a kigondolt stratégia, illetve a csalik. De nem is szaporítom a szót, mutassuk, miket is fogtunk, lássuk ezt a dupla dinamitot. Nincs más hátra, a horogütette sebek fertőtlenítése. Korábbi sérülést is fertőtlenítjük. Hát ha segít a regenerálódásba. És akkor engedjük vissza őket. Köszönjük, Szák! Szép volt, Erik? Hát ebben szép, Peti. Az előző kapást követően időszerű, hogy újfent csalizzak, és visszajuttassam a végszereléket a megfelelő helyre. Egyúttal viszont megragadnám az alkalmat, és beszélnék egy kicsit arról, hogy milyen bojlikat használtunk ezen a horgászaton. Nem bonyolítottuk túl ezt a témakört, kizárólag a Krill Force családot hoztuk el erre a pecára, és nevezetesen az Indian Spice Boilit 20-as, illetve 24-es méretben. Jó magam, ahogy láthattátok is, szponbbal juttattam be a megfelelő helyre, Erikék pedig dobócsövet használtak. Ezen a családon belül található csalizó boil is, mely a Hardhook Wafter névre hallgat. 2 tégelyben kerül forgalomba, az egyikben 16-os, illetve 20-as méretű keményített és könnyített horogcsalik vannak, a másikban pedig az igazi nagyoknak 24-es, illetve 30-as méretű boilik. Kiválóak csalizni. Ahogy az etetést, úgy a csalizást sem bonyolítottuk túl. A csalizó boilin belül a nagyobb méretet alkalmaztuk, 24-est jó magam, Erikék pedig a 30-asat próbálgatták. Lássuk, hogy fest egy single hookbait csalizás. Jöhet a keményített, könnyített horogcsali a horog előkére. Ez az előke durván egy 12 cm hosszúságú blowback rig. Egyszerűen a hajszára felhelyezzük, majd egy V-stopperrel fixálom. A kisebb méret most elegendő. És ennyi. Bevetésre kész.
Nagyon szeretjük a tábori életet, most itt Szálkán is sátrazunk, éjjel-nappal horgászunk. Hál' Istennek a szabályrendszer lehetővé teszi, és tök jó, ilyen nagy füves placok vannak, tényleg kényelmesen el lehet férni. Található itt több terebélyes fa is, tehát akár nyáron is biztosított az árnyék, kényelmesen eltöltheti itt a horgász szabadidejét, de hogyha a családdal érkeztek, akkor is minden adott, hiszen számos jó szállás közül lehet itt válogatni. A személyes kedvencünk a Völgy vendégház, ami pár száz méterre található innen a helytől is. Tényleg a család apraja nagyja jól érezheti magát ott. Minden adott ehhez, több szoba található, külön fürdőegységgel, közös nagy konyha, illetve program lehetőségek közül is válogathattok, hiszen jeepes túrákat is szerveznek, vagy akár biciklit bérelhettek felfedezni ezt a csodálatos környezetet. Legyen szó akár a horgászatról, a természet szépségeiről, illetve kirándulási lehetőségekről, vagy éppen a borvidék finomságairól, jó szívvel ajánlom Szálkát. Úgy néz ki, megérkezett a horgászat eddigi legnagyobb hala. Szerintem egy nagy pontot akasztottam. Már egy jó ideje küzdök vele, akadót is talált, abból sikeresen kivettem, viszont úgy döntöttem, hogy rámegyünk csónakkal. Ezt a szabályzat engedi is. Jó lenne megfogni, mert szerintem nagyon jó hal, abszolút nem jön közelebb. Úgyhogy emellett döntök. Reméljük a legjobbakat. Arra van. Ez jó irány. Ez jó irány. Ton vagyunk a halra. Nagyon leoldalazott, nagy pontyokra jellemző. Mocskos nagy galibákat okoz ez a hal. Minden hája a megkent rutinos róka. Tó közepén vagyunk vele. Pokoli elemek. Reméljük kijön. Emelj rá, kova. Ez a seppelyes. Ott van! Ez az! Ez az? Nem hiszem el. Ott a Megfogtuk. sepphely, ott van! Ott van, Peti! Ott van! Megfogtuk a királyt! A királyt! Megvan! Nem hiszem el, kova. Ez mi volt? Ez az, Tomi. Hát gyerekek, ez életem egyik legnagyobb horgász élménye. Mekkora Egy választás! csapatmunka, ez mi volt, gyerekek? Jézusom! Kaivo és a Krillforce. Ugye kibújik a szín. Hol vagyunk? Gyerekek, Az a átvágás. tó királyát megfogtuk. Együtt. Megérkezett a tó királya, legismertebb lakója, a sepphelyes nevezetű őskövület. Mocsok kemény fárasztás volt, de közösen megfogtuk. Nézzétek, itt a hal, teljes pompájában. Félelmetes. Nagyon kalandos fárasztás volt. Nagyon nehéz szavakat találni. Nagyon komoly pillanat ez számomra is. Köszönöm szépen. Szálka, srácok, sepphelyes. Örök élmény ez számomra. A csapatmunka eredménye a király és mi.
megcsíptük. Csodálatos. Nagy főpont. Elképesztő. Nagy gratula, Peti. Köszönöm szépen. Köszönöm a segítséget. Mindent megteszünk azért, hogy megóvjuk ezt a legendás halat. Úgyhogy bár a szája az olyan, mint a nem is tudom mi, smirgli. Tehát minimális a seb, de fertőtlenítem. És engedjük vissza a legendát. Vigyázz magadra, Koma! Élj örökké! Köszönöm szépen! Köszönöm a segítséget! Csapatmunka! Csapatmunka! Bravo, tesó. Külön jó hírrel szeretnék kedveskedni nektek, hogy összeraktam egy speciális szettet, mely úgy gondolom, hogy nektek is jól jöhet, akár egy dobós horgászat során. Lássuk, mik is vannak itt. Kettőféle csalizó boilie, könnyített, keményített Indian Spice, nagy kedvencem. Csalisejem, horogbefordító, olmok, egy extra erős fűzőtű, mindig jól jön. Kész horogelőkék, egy stopperset, illetve egy nagyon szuper fonott zsinór vágóolló. Ezt a szettet kedvezményesen beszerezhetitek, illetve, hogy még személyesebb legyen, egy dedikált fénykép is jár hozzá, egyik szép fogásommal, illetve van egy extra meglepetés, ami úgy gondolom, hogy még exkluzívabbá teszi ezt a szuper kis csomagot. Az egyik fénykép hátoldalán egy bővebb szöveg lesz, mely nem más, mint egy meghívó, egy velem való közös horgászatra. Éljetek vele! Tegnapi napon volt egy érdekes történés, melynek a részleteit szeretném most elmesélni nektek, hiszen egy életre szóló kaland lett a vége. Épp a csalis blokkot vettük fel Tomival, amikor láttam, hogy keresgél a fűben, megkérdeztem, hogy miben segíthetek. Mondta, hogy épp 4 levelű lóherét keres. Oda léptem, és azonnal 2 másodperc alatt megpillantottam egyet, le is téptem. Pont azt beszéltük, hogy na majd ez szerencsét fog hozni, és lesz valami csattanó. Hát egész nap sorra jöttek a kisamúrok, tényleg egy kicsit kilátástalan volt az egész peca, hogy elleptek minket ezek az apró halak. Viszont este egy nagyon markáns szél érkezett, ami végig söpört a tározón, és már be is sötétedett, egy csippanás, nyugtáztam, hogy egy újabb kis torpedó, ráemeltem a botra, viszont éreztem, hogy ő bizony valaki más lesz, viszont egyből akadót talált, kicsit balra van ő a vízben egy tereptárgy, amit azonnal rutinosan megtalált. Megőriztem higgadtságomat, nem erőltettem, éreztem, hogy pattog a zsinór, és egyből egy jól bevált módszert alkalmaztam, átváltottam a felkapókart, a zsinór lefutott az orsó dobjáról, majd egy határozott mozdulattal ráemeltem, és kicsit itt a dombon hátrafele lépdeltem. Tökéletesen ült a tervem, a hal az kijött az akadóból, valószínű csak egy helyen fűzött meg. Egyből mondtam a srácoknak, hogy hú gyerekek, ennek a fele sem tréfa. Nem reszkíroztam a dolgot, hogy a sekély fele húzzam halamat, és a parti törés esetleg a kagylók befejezzék az akciót. Így egyből, mivel adott a lehetőség, csónakkal üldözőbe vettük ellenfelemet. Hát nagyon kaotik volt, még most így visszagondolva is szinte a hideg futkos a kezemen. Egyből jobbra megindult a hal, ellentmondás nem tűrően a többi felszerelés alatt. Azokat gyorsan kiszedtük, illetve volt egy kis bogozás is. És hát ebben a viharos szélben folyamat húzott a hal is, illetve a csónakkal mentünk utána, és több 100 méterre az akasztás helyéről egy kaotikus fárasztás végén örömmel nyugtáztuk, hogy ő már a miénk, a tó legismertebb ikonikus halát, vágyott halát, a sebhelyest fogtuk meg közösen. Igen, Peti, ez egy óriási élmény volt ezt a halat együtt közösen kifárasztani, együtt átélni ezt az élményt. Bár ugye én nem
aktívan vettem részt ebben az egészben. De nagyon hasznosan. Csak mint egy hajós kapitány. És ugye azt elmondhatjuk, hogy ezért ez egy sikeres horgászat volt, de azért az elejétől kezdve voltak zavaró tényezők és nehezítő körülmények, ami például ugye ez a lehűlő tendenciát mutató hőmérséklet és ez a markáns hidegfront. És ugye volt még egy olyan dolog is, hogy készültünk ugye zavaró tényezőkre a vízben is, törpeharcsákra, Így van. esetleg zavaró fehér halakra, keszegekre, és amire nem készültünk, és nem gondoltunk, hogy itt lesznek azért amúrok is, nem is kis számban. Borzasztó sok volt ez a 3 kilós is, illetve a 10 feletti is ugyanúgy megette a nagy csalit. Így van. Próbálkoztunk különféle bojli kombinációkkal, nagyobb méretű bojlikkal, 30 mm-esekkel is, amik ráadásul nem szénhidrátosak voltak, hanem fehérjés, krilles, fűszeres bojlik, amik lássuk be nem az amuroknak lettek eredendően kitalálva, de hát ettől szép a horgászat, hogy ezt kell megoldani, és ehhez kell alkalmazkodni. Igen, srácok, szerintem is minden szempontból sikerült megoldani a kihívásokat, de a halfogás öröme mellett mindenképp érdemes megemlíteni a körülöttünk lévő környezetet. Nem gondoltam volna, hogy ennyire természetközeli lesz. Elég csak a rókákra gondolni, akik napközben többször lelátogattak hozzánk. Néha bosszantó is volt, amikor megpróbáltak ellopni ezt-azt. Emellett a vadkacsák, illetve a hattyú közelsége is érdekes volt, akik jöttek a lepattanóra, a bojlikra, illetve az elhagyott szemcsékre. Emellett megfigyeltem azt is, hogy a park közelben több kisebb-nagyobb kagyló, illetve rák is megtalálható volt, akik a helyi pontyok táplálékforrását képzik, és úgy tudom, hogy a rákok a legtisztább vizekben megtalálhatók. Így van, nagyon jól tudod, ez is a kiváló vízminőségről árulkodik, illetve hát elég csak a halaink száját megnézni, szinte minden pontjé ilyen vaskos, kagylóropogtató, páncéltörő száj volt, főleg a nagy sepphelyesé. Úgyhogy úgy gondolom, hogy nagyon sok értékes tapasztalattal gazdagodtunk itt a horgászat során, gyönyörű környezetben töltöttük el időnket, jó volt itt együtt ezzel a kiváló csapattal. Köszönöm mindenkinek az aktív részvételt, kiválóan sikerült, mondhatjuk, a Szálkaland. Bízom benne, sok hasznos praktikát tudtunk átadni nektek ebben a filmben is. Jó szívvel ajánlom, hogy tegyétek magatokat próbára a csodálatos szálkai víztározón. Ha pedig tetszett a videó, megtiszteltek, hogyha dobtok rá egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni YouTube csatornánkra. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Sziasztok! Tegnapi napon már lezártnak tekintettük a forgatást, de hát tudjátok, akkor van vége a horgászatnak, amikor az utolsó botot is kivettük a vízből, és hát éppen elköszöntünk Tomi barátunktól, aki segített a filmezésben. Megünnepeltük ezt a sikeres közös horgászatot egy szuper vacsorával, beszélgettünk, majd nyugovóra tértünk, de hát ez a nyugovó nem tartott sokáig, hiszen egy brutális kapás riasztott. Rohantam a bothoz, és egy nagyon intenzív párasztás végén egy hatalmas tőpontyot szákoltam. Gyorsan keltettem a srácokat, ezt a halat bizony érdemes látniuk, és hát ők is hüledezve nézték, hogy bizony egy nagyobb halat sikerült fogni, mint a legendás sepphelyes. Egy bőven 21 kg feletti tőpontyot, ennek a részleteit láthatjátok most. Én viszont búcsúzom, ennyi volt a Szálkaland, örökké emlékezetes lesz. Sziasztok! Még az utolsó hajnal is tartogatott meglepetést. Egy bőven 21 kg feletti tőpont van itt előttem. Krill Force Indian Spice 30 millis boilére csábult el. Megpróbálom megmutatni nektek. Nagyon morcos hal. Leírhatatlan az öröm. Ideje úgy kell engedni ezt a hatalmas tőpontyot.
Még egyszer megmutatom. Köszönöm az élményt, Cimbora. Vigyázz magadra. Szia!